Sziasztok, ismét itt vagyunk egy Business Coelho adással. Itt ül velem szemben Markó Tamás, Tomi. Sziasztok. Én pedig Seltzer Marcell, Marci vagyok. Sziasztok! A mai témánk azt szerintem egy nagyon hot topic, egy nagyon forró téma, méghozzá arról fogunk beszélni, hogy lehet-e tisztán vállalkozni. Erről fogunk beszélni, és most nyilván kifejezetten a magyar viszonylatokat fogjuk így elővenni, de hogyha nem Magyarországon élsz esetleg, szerintem akkor is érdekes lehet ezt így végighallgatnod. Készültem egy olyan meglepetés panellel, amiről Tomi még nem tud, tulajdonképpen. Nem is osztottam meg vele direkt előre a fájlt, meg nem küldtem el neki semmi ilyesmi, úgyhogy ez egy új panel, ez most fog debütálni, az a neve, hogy villámkérdések meglepő módon. Úgyhogy 3 villámkérdést hoztam ebbe az adásba Tominak. Kíváncsi vagyok, hogy mit válaszolsz ezekre a kérdésekre. Az lenne a lényeg, hogy gyorsan szúrd be a választ utána, tehát ne gondolkozz sokáig, hanem ami így reflexzerűen jön, és akkor utána szerintem ki is bonthatjuk a témát igazából. Belevághatunk? Izgulsz egy kicsit? Hát most már... Azt hittem azt mondod, hogy NAV ellenőrt hívtál, vagy nem tudom. Már átnéztük a vállalkozásaidat, és akkor úgy döntöttünk, igen, hogy kattan a bilincs, úgyhogy... De nem, semmi ilyesmi. Első kérdés, óra indul, start. A jelenlegi helyzetedben 500 000 forint keresett magyar céggel, vagy 1 millió forint keresett szlovák céggel? Magyar cég. Szuper. Magánhasználatra szánt elektromos rollert veszel. Céges számlát kérsz, vagy kifizetett saját kasszából? Kifizetem saját kasszából. Tudod, hogy nem etikusan működik egy ügyfél, aki megkeresett, mert több országból működtet cégeket csak azért, hogy adót kerüljön. Megbízna, elfogadod el megbízást, vagy elutasítod? Elfogadom. Ennyi lett volna a villámkérdések rovat. Lesz, amikor több villámkérdést hozok, de most egyelőre ezekkel. Na, és te akarod megválaszolni? Vagy ez csak nekem szól? Ez most csak neked szól. Ja, majd, hogyha te vezeted Jó, ügyes vagy. Majd, hogyha te vezeted a műsort, akkor majd én is nagyon szívesen válaszolok villámkérdésekre. Majd a revansz jön legközelebb. Helyes. Amikor beszélgettünk erről az adás témáról, akkor így körvonalazódott nagyjából, hogy miről szeretnélek majd kérdezni, miről szeretnék majd így beszélgetni, de neked mi jut eszedbe először amúgy erről, hogy lehet-e tisztán vállalkozni? Egyáltalán mik így az első benyomásaid, vagy gondolataid, vagy ami így elindul benned ezáltal a kérdés által? Hát figyelj, lehet, hogy úgy tiszta, hogy így leteszem az asztalra, amit így gondolok, vagy kiteszem az asztalra, vagy hogy szokták ezt mondani. Én ebben a témában azért elég sarkos vagyok, és erről már beszélgettünk is, hogy képzeld el, hogy pár évvel ezelőtt hallgattam egy ilyen, vagy olvastam egy ilyen blogcikket, egyébként a Kiszámoló blogról, aha, ha ismered esetleg, és ott a blognak az írója, akit egyébként Csernok Miklósnak hívnak, neki volt egy ilyen nagyon elgondolkoztató blogcikke, és abban az volt a lényeg, hogy mit tudom én, mondjuk a politikusainkat gyakran szídjuk, hogy hát milyen korruptak, de hogy valaha, aki mondjuk ezt mondja, az kicsit is nézett magába. És neki az volt az ilyen tételmondata, hogy mindenki kicsit ugye a maga szintjén csal. Aha. És ebbe belegondoltam, és basszus rájöttem, hogy tényleg ez van, és magammal is ez van, hogy én is hőbörgök adott esetben olyan emberekre mondjuk, aki az én szintemhez képest előrébb tart, és hogy milyen adócsaló, de hogy én is hogy magamban néztem, és akkor egyébként fizetek a filmekért? Nem, mert enkórozok. Meg 1000 ilyen példát lehetne. Ezek az apró kis tiklik. Igen, csak hát nyilván az én szintemen most én nem tudok közbeszerzéseket nyerni, még nem is szeretnék. Akkor nekem ez van, de hogy igazából én is, amit csak lehet, így a saját szintemen. És akkor ez így elgondolkodtatott, és egy pár évvel ezelőtt húztam egy ilyen, szerintem ez ilyen 5-6 éve volt, húztam egy ilyen vonalat, hogy jó, innentől kezdve megpróbálok becsületesebben élni, és bizonyos szempontból ilyen naív hülye vagyok, de azóta is próbálom magamat ezt tartani, meg ami lényeg, hogy a vállalkozásban is. Nem állítom, hogy egy ilyen nagy szent vagyok, vagy nem tudom, biztos, hogy valaki szempontjából az ő erkölcseinek nem tudok megfelelni, igen, de így a saját erkölcseim mentén azt tudom mondani, hogy amióta én így vállalkozó vagyok, én nem igazán csináltam olyan dolgot, ami ez a szürke zóna, vagy a csalás kategória lenne, próbálom, aha, tisztán csinálni, nem is lettem még milliárdos, lehet, hogy ezért, de nem hiszem, hogy ezért, úgyhogy én itt tartok ebbe a témába. Aha. Te hogy vagy ezzel? Érdekes ez a sztori egyébként, nyilván mindenkinek megvannak, vagy voltak az életében legalább egy ilyen apró stikli, mint amit te is mondasz, hogy enkóról letölteni egy filmet, vagy hasonlóak.
én úgy vagyok vele, nekem volt egy elég erős mindset váltásom ebben, szerintem körülbelül 2 évvel ezelőtt egyébként. Akkor se csináltam feketén, de hogy akkor köteleződtem el nagyon-nagyon tisztán emellett a fehér működés mellett, hogy mindent megtenni azért, hogy tényleg, hogyha ránéz valaki, akkor 100%-ban rendben legyen minden. És azóta minden egyes aspektusára nagyon-nagyon odafigyelek ennek így a vállalkozói létben, mert úgy vagyok vele, és ez egyébként szerintem majd vissza fogunk térni erre a témára, hogy ha nem tudsz tisztán vállalkozást építeni, akkor valami nem stimmel ugye a vállalkozásban. Nem tudom, hogy mit gondolsz erről. Tehát akkor nem termel elég profitot, vagy nem jó az árazás, vagy alapból arra vagy berendezkedve, hogy ilyen himi-humi szól, és akkor talán így keresel pénzt esetleg. Igen, tehát szerintem a te nézőpontod az más, mint az enyém. Tehát én inkább tényleg így az erkölcsi oldalról indulok. Tehát amit mondtál, most én arra csatlakoznék, hogy más mondjuk mit lát belőle, vagy másnak rendben legyen. Érdekes, mert nekem ez majdhogy nem mindegy, most kis túlzással. Nyilván nem örülök neki, hogy mondjuk megbüntet valaki, aha, de én például ezekre a jogi dolgokra tipikusan nem vagyok úgy rá puzulva. Tehát, hogy most engem ezek valamilyen szinten fárasztanak, nyilván próbálok nekik megfelelni. Tehát nem attól érzem azt, hogy a vállalkozásom milyen, hogy mondjuk például minden ilyen jogi dokumentum, aminek így a KKV szektorban nem sok értelme van, kettőnk között szólva, rendben legyen, inkább az én mércémmel akarok saját magamnak megfelelni. És akkor abban benne vannak ilyen pontok, hogy lehet, hogy jogilag meg mondjuk nem biztos, hogy lehetnek olyat találni benne, ami nem oké. De egyébként én azt látom, hogy sokaknak ez ilyen akadályozó, lehet, hogy te is erre gondoltál. Van előnye is nyilván, hogy sem mondjuk nem minden tiszta, igen, mert anyagilag valószínűleg jobban jönnek ki, nyilván ezért csinálják. Pontosan. De szerintem neked is lehet, hogy ez volt, hogy idő után meg már az áttekintetőséget, meg a skálázhatóságot rombolja, mert ugyebár én digitalizációval foglalkozom, vannak olyan ügyfeleim, akiknél, hallottam olyanról, akik ilyen helyzetben vannak, igen, nem megerősíteni és cáfolni nem tudom, hogy ezek az ügyfeleim. Mindenesetre vannak ilyen vállalkozók, biztos a hallgató is ismer ilyeneket, akik így nem annyira tisztán vállalkoznak, és akkor nekik is az jön elő, hogy mondjuk akarnak egy riportrendszert. De ezek a riportrendszerek úgy tudnak jól működni, hogyha rákötöd a számlázó rendszeredre, rákötöd a vállalatirányítási rendszeredre, de azt nem tudják ezek a rendszerek jól lekezelni, hogy akkor egyébként még a számlázó rendszer, ez a valóság 75%-ádnak megfelel, meg egyébként van egy Excel tábla, ott van a 3/4 valóság, és akkor így ebből nyilván nem lehet átlátható, meg áttekintető céget csinálni, nem, hogy a feketézés megy, meg a kifizetés, meg a zsebbe kifizetés. Bérek tipikusan egyébként ilyen. Igen. Ez nagyon ez a magyar valóság, és nekem igazából ez volt az egyik ilyen sarkalatos pont, hogy én nem akarok feketén bért adni senkinek. Tehát akkor valahogy az ő funkciójának nincs értelme, ha nem tudja kitármálni magát plusz valamennyi pénzt, hogy megérje őt felvenni. De hogyha most keretbe akarom rakni ezt az egészet, szerintem egyébként azt érdemes tisztáznunk, hogy bár ezt már részben amúgy tisztáztuk, de hogy maga a tisztán vállalkozninak a fogalma, az mondjuk neked mit jelent például? Ez most egy nagyon ilyen szubjektív, de hogy a saját mércéim szerint én jól tudok aludni, nyugodtan tudok aludni, és nekem ez egyébként elég is. Világos. Neked? Én inkább ilyen objektív szempontokat hoztam, nekem ilyen 3 sarkos dolog jutott eszembe, amikor készültem erre az adásra. Az egyik, hogy amiről beszéltünk is, hogy a munkatársak legyenek bejelentve. Nekem a sógorom az éttermi szektorban, vagy vendéglátásban dolgozik, pontosabban séfként, és látom, hogy mi a helyzet a vendéglátásban, látom, hogy minimálbérre jelentik, most nem ott konkrétan feltétlenül, ahol ő dolgozik, hanem hogy minimálbérre jelentik be mindenhol a szakácsokat, hát a mosogatókat hagyjuk, mert őket sehogy. és az a helyzet, hogy például emiatt valaki, nem tudom, hitelképtelen, ugyanakkor meg a munkatársak se érzik azt a megbecsültséget ettől. Tehát ez a visszajára is sül el olyan szempontból, hogy lehet, hogy zsebben mondjuk összesen megkapnak, nem tudom, 600 000 forintot, de amikor nincs, mert ez azt akarja, hogy nincs egy normális munkaszerződése, stb., akkor eltűnnek munkatársak. Tehát ez rendszeres az, hogy ő séf, és ő gyakorlatilag főnök, de kb. Be kell állnia majd, hogy nem hagymát pucolni, meg ilyesmi, mert hogy most nem jött be a nem tudom kicsoda.
nem jött be a kisegítő szakács, nem jött be a szakács, nem jött be ez, nem jött be az, és ez mindennapos náluk, és nyilván amilyen feltételek vannak, olyan munkatársakat tudsz amúgy behozni. Tehát, hogy igen, hát szarér, érted, nem tudsz normális embert találni. De szerintem így, tehát az, amit mondtál, az alapján én is azt látom, hogy azért ez egy ilyen kicsit ilyen hatalmi helyzettel való visszaélés. Főleg mondjuk igen. Akár az éttermi szektort nézzük, ahol nem biztos, hogy mondjuk egy mosogató mondjuk nyilván doktori fokozattal lesz mosogató. Tehát nem biztos, hogy átlátja mondjuk a helyzetét, hogy neki mivel jár az, hogy mondjuk feketén van bejelentve, és akkor ő csak azt hallja, hogy figyelj, hát akkor bejelentelek fehéren, akkor fehér, akkor fel annyi a fizetésed, vagy akkor feketén, és akkor dupla annyi. Most nyilván akkor mindenki azt mondja, hogy akkor dupla annyi. De amit mondtál pont, hogy oké, de akkor mi lesz, hogyha lerokkan, mi lesz, hogyha beteg, mi lesz, ha hitelt akar fölvenni, hogy lesz nyugdíja. Tehát, hogy ez kicsit ilyen hatalmi helyzettel való visszaélés, hogy vagy egy állás helyzetbe, és akkor nyilván nem fogsz konfrontálódni. Meg nem is látod át feltétlenül. Hát inkább ez szerintem sokszor amúgy, hogy nem látják át. És akkor munkatársak bejelentésén kívül én amúgy a magyar cégformát írtam fel. Zárójelben nyilván az, hogy persze a Magyarországon működsz, értelemszerűen. Tehát, hogyha nem Magyarországon működsz... Akkor is magyar cégforma. Ja, akkor is egy mindig magyar Kft. Nyilván. Igen. Ahogy láthatod, ezekben az adásokban nincsen se YouTube reklám, se Spotify szponzor, se általános szponzoráció, éppen ezért az egyetlen kérésünk csak annyi lenne, hogy küld el egy barátodnak, ismerősödnek, rokonodnak, vagy tőlem akár az ellenségednek is, hogyha tetszett neked ez az adás, ez az epizód, és küld el az barátodnak, rokonodnak, ismerősödnek, ahol ezt hallgattad. Most pedig térjünk vissza az adáshoz. Ami még ilyen harmadik sarkalatos, hogy erről nagyon sok ilyen sztorim van, hogy tárgyalok valakivel, és akkor mondom az árat, és akkor jó, de ugye ezt áfa nélkül is meg tudjuk oldani valahogy zsebbe, meg hasonlóak. Meg hogy jó, akkor, és hogyha nem adsz számlát, akkor mennyi. Nem sokan szerencsére, vagy egyre kevesebben egyébként, és én még azt mondom, hogy viszonylag jókor csöppentem bele ebbe a vállalkozósdiba ezzel, hogy 2017 körül kezdtem el, mert szerintem, ha 5 évvel korábban, vagy 10 évvel korábban kezdem, akkor minden második ember megkérdezte volna ezt, most kb. Minden 5. kérdezi meg. Komolyan? Képzeld el, nekem még soha senki nem kérdezte meg ezt. Tőlem, esküszöm neked, elmondanám. Mindenki előtt. Soha egy ilyen ügyfelem, most nem emlékszem rá, pedig mit tudom én, dolgoztam együtt 100 plusz céggel. Jó, látom, minden 5-kel túlzok, de mondjuk minden 8. vagy 7. Durva. És ők kérdezik meg tőled? Hát én nyilván nem ajánlom fel. Vagy te előtte oda csúsztatod a borítékot. Nem, hát azért ez telefonos tárgyalásnál, meg ilyenek azért nem így, vagy egy Google Meet-es tárgyalásnál nem így megy. Szóval, hogy ez a harmadik alapelv, hogy igen, számlával dolgozunk. Mivel minden bevétel bankszámlára jön, nyilván egy online vállalkozásnál nincs is készpénz, ezért nincs olyan, hogy feketén, mert adok pénzt, mert hogy miből adjak. Tehát, hogy amit kivettem, baromi drága osztalékadóval, meg nem tudom, vagy amit kivettem fizetésként, hát akkor neki is adhatom ugyanúgy fizetésként. Igen. Tehát akkor itt nincs ilyen... Ebből is csak ilyen kavarodás van utána, hogy akkor miből fizeted, akkor azt hogy látod abból, hogy akkor hogyan alakulnak a költségeid. Hát igen. Stb. Mondom, én akkor ezek szerint tök szerencsés vagyok, mert az én ügyfeleim ezt a kérdést nem veszik föl valamiért, meg akik hozzám érdeklődnek, de simán lehet, hogy kivétel vagyok. Olyan már volt nyilván, hogy akik felé én, tehát a nekem alvállalkozóimat fölmerült ez a kérdés. De én pont azért ezeket annyira nem szeretem, ezeket a helyzeteket. Nem tiszta. Erkölcsileg is, meg tényleg az, hogy én nemrég alapítottam egy Kft-t, és ott is elhatároztam, hogy ezeket a pénzügyeket nagyjából szeretném így tisztán tartani, mert nem akarom azt, hogy utána ilyen átadhatatlan káosz lesz, hogy amúgy ezt innen fizettem, onnan fizettem, ez itt van, ott van. Egyszerűbb. Amúgy egyre többen így gondolkoznak szerencsére. De, mint ahogy mi, meg szerintem ez a jó irány alapvetően. De hogy akkor ki és miért térhet el ettől, szerinted? Annyiféle ember van, annyiféle indokkal. Ja. Szerintem tipikusan ez a valahogy induljunk el, meg szerintem tehát mindenki hoz valamit a saját helyzetéből. Tehát nem akarok én minden határon túl én erkölcsözt játszani, de biztos, hogy aki mondjuk, amit mondtam is például, hogy akit magánemberként nem zavar, hogy mit tudom én, illegális szoftvereket használ, nem fizet a filmekért, blitzel a BKV-n, mit tudom én. Ja. Akkor őt most nyilván úgy fog vállalkozást is építeni, hogy tudom a legolcsóbban megúszni, és legolcsóbban nyilván úgy, hogyha például nem adózok. Meg szerintem ez kicsit, hogyha milyen
spirituálisabb irányba megyünk. Nem akarok nagyon-nagyon ebbe az irányba elmenni, de azért alapvetően olyan emberekkel kezdünk el együtt dolgozni előbb-utóbb, mint amilyenek mi is vagyunk. Tehát, hogyha én így állok hozzá, akkor valószínűleg ilyen ügyfelek fognak hozzám bejönni. Tehát akkor az olcsó Jánosok fognak hozzá bemenni. Meg a csapatod is ilyen lesz, aki meg a csapatod is fölveszel, az belemegy, meg aki alvállalkozód, attól megkérdezed, vagy ő kérdezi meg, és akkor vele is így dolgozol, és akkor kialakul egy ilyen... Egy branch. Igen. Egyébként én azt írtam fel, hogy ugye van, aki mondjuk, szerintem úgy választható el ez a legjobban, hogy van, aki tudatosan csinálja, meg nem tudatosan csinálja. És nyilván a nem tudatos például elkezd fusiban dolgozni, otthon elvállal ezt-azt, és akkor így ismeretségi körön keresztül mondjuk jönnek néha, én nem tudom, például lakatos munkák tipikusan, meg hasonlóakat szoktak, vagy jaj, gyere, szereld már meg nekem ezt az autót, adok egy 20-ast, meg ilyenek. És ebből kialakul valami vállalkozásszerű, amiből ő már akár elkezd megélni, vagy részben megélni, de adózni nyilván nem adózik utána, mert nem jut eszébe például. Vagy valahogy pénzt keres ezzel, és hogy nem jut eszébe egyébként, hogy ez egy adóköteles tevékenység lenne. Tudok egy ilyen példát, egyébként nemrég ilyen házfelújításban voltunk, és akkor ott megbíztunk egy festőt, aki tök jól dolgozott. És akkor ott is felmerült az, hogy azért jó lenne számlát adni. Aha. És akkor mondta, hogy átszervezés alatt van a cég. Nem tudom, mióta szervezi át, mert pontosan mit az egyéni vállalkozásán. Nem tűnt egy olyan festőnek, aki milliárdos ebből a szakmából, főleg azért, mert egyedül dolgozik, biztos tisztességesen megél belőle, meg jobban, mint lehet, hogy az átlag, de nem az a típus, aki most ilyen milliárdos bevételű, meg milliárdos adócsaló. Nála például el tudom képzelni, hogy sose nézett ennek úgy utána. Igen. Mert egyébként festőként egy katás vállalkozó havi 50 000 forinttal, szerintem azért ez nem az a szint, tehát 50 000 adóval, ugyebár ez nem az a szint, amit úgy érdemes rajta amit spórolni. Megfizethetetlen. Ja. Igazából valószínűleg azt ki tudja gazdálkodni, az anyagköltséget azt meg tudja venni a végfelhasználó is. Pontosan. Tehát igazából azt neki nem kell tovább számláznia. Tehát ha ügyes vagy, akkor mondjuk ilyen 5-10% adó ez a katakeret gyakorlatilag. Igen, és azt nem viszem, hogy túllépi. Így most az alapján, amit láttam, hogy... Valószínű. Vagy akkor legalább adózzon addig, hogy nem lépi túl. De mi például akkor... januárban, vagy nem, áprilisban dolgoztunk együtt. Tehát, hát akkor valószínűleg nem lépte túl a 12 milliót. Ja. Igen. Nagyon legalább azoknak számlát, akik kérnek, vagy aki megkérdezik, igen. Tudod. Tehát, igen. Hogy így, ezért. Hát de nyilván ez most megint egy ilyen kis kapu, amit mondtam, de érted. Igen. Szóval ő mondjuk nem feltétlenül tudatosan csinálja, vagy így nem gondolkozik ezen, és hogy nyilván az a kérdés, hogy ez etikailag nagyon rossz, vagy nem annyira. Igen, meg az fontos, hogy az jutott még eszembe, amit akartam mondani, így, hogy belemegyünk az én álszentségembe, hogy például azt már én nem tudom követni, hogy most, tehát hogy én azt abba egyenes vagyok, hogy én mindenkinek adok számlát. Igen. De az, hogy már például most jön ez a festő, és akkor ő akar nekem adni, vagy nem, tehát erre meg már nem tudok mit kezdeni, tehát erre már én nem szoktam. Tehát lehetne azt is mondani, most tök össze, hogy figyelj, bocs, akkor majd megyek olyanhoz, aki ad számlát. Igen. De ezt már nem szoktam én se lekövetni, hogy akkor ad számlát, vagy nem ad számlát, tehát az én részemről ilyen szempontból megengedő vagyok, hogy azzal már nem tudok. Volt az a kérdésed az elején, hogy dolgoznék olyan céggel, akinek ilyen, hogy is volt? Hogy dolgoznál-e olyan megbízónak, aki tudod, hogy nem etikusan működik, és hogy több országból működtet cégeket, és hogy így alót kerül gyakorlatilag. Hát ilyen már fölmerült, hogy valaki kérdezte, hogy dolgoznál-e ezzel a céggel, mert amúgy tudod-e, hogy ők ilyen-olyan háttérrel vannak. Aha. Tehát erre meg már az a válaszom, hogy nekem erre se energiám, se időm, hogy most itt utána nézek a cégeket, hogy dolgozzanak. Igen. Ezt a részét el tudom engedni, meg mondom, nekem az álláspontom ezzel kapcsolatban, hogy mindenki saját maga mércéje szerint legyen. Tehát én nem akarok másokat elítélni, meg beleszólni, hogy dolgoznak. Én így dolgozok, ő meg úgy. Tehát az én ügyfeleimet sem tudom ilyen szempontból, nem is akarom így elnőrizgetni, meg ítéletet mondani felettük nyilván. Még eszembe jutott egy tök érdekes szempont, ez is kicsit ilyen spirituális lesz, ha már behoztam egyszer ezt a témát, akkor már mindenhova végig próbálom vinni, hogy képzeljétek el, aki mondjuk így nem ismeri annyira a karmát, a karmáról azt mondják, hogy akkor lesz rossz a karmád, vagyis akkor lesz rossz következménye annak, ha rosszat teszel, ha tudatosan teszed. Tehát, hogyha te tudsz arról, hogy rosszat teszel,
akkor lesz rossz. Ugye ezt mondják a keleti tanok. És hogyha nem tudatosan teszed, akkor nem, mert te nem is tudsz róla, hogy rosszat csináltál. Ugye a törvény ez nyilván nem ezt mondja. A törvénynél, tehát hogyha megöltél valakit, és nem tudtad, hogy ez rossz, attól még... De ott is van egyébként, pont ez jutott eszembe, hogy a bíróságon is, hogy a szándékos emberölés, az más, véletlen. Mint igen, tehát hogy azért igen. De hogy itt nem azt nem tudod, hogy vagy nem azt, tehát hogy azt tudod, hogy te tudatosan megtetted, csak azt nem tudtad, hogy ez rossz. Ez szerint a példa szerint. De igen. És igazából itt is elválik ez szerintem kicsit, hogy az sokkal rosszabb, hogyha te ezt tudatosan csinálod. Mint az, hogyha fusizgatsz, és egyébként elfogadsz érte pénzt, és eszedbe sült, hogy ez egy vállalkozás tulajdonképpen. Szerintem ez kevésbé rossz egyébként. Igen, ugye van, aki tudatosan csinálja, és mondjuk egy növekvő cég, de nem profitábilisek, és ezért csinálják. És itt igazából az a probléma, hogy akkor hova növekedsz, vagy akkor hova mész, hogyha nem profitábilis. Tehát először rakd rendbe, és akkor utána próbálj meg terjeszkedni, vagy foglalkozz mással adott esetben szerintem, hogyha az nem profitábilis, nem jövedelmező, amit csinálsz. Igen. Meg attól függ, hogy ennek a témának melyik aspektusáról beszélünk, mert tehát sokféleképpen lehet valamelyik cég rendben vagy tiszta. Tehát lehet jogi szempontból, lehet pénzügyi szempontból, és azért szerintem ezek másak. De mondjuk, hogyha a pénzügyi szempontot nézzük, ott is az van, hogy ezzel a legtöbb cégnél én nem azt látom, hogy azért nem fizet adót, mert hogy egyébként nem tud, tehát hogy megküszködik, vagy akkor nullában lenne, hogyha mindent kifizetne, hanem hogy úgymond semmi sem elég. Tehát, hogy most nyilván úgy áll hozzá, ilyen is van. Hogy nem fizet persze. Adót, az is tipikus szerintem, hogy azt mondják, hogy ennek a kormánynak, és akkor mindig be lehet helyettesíteni az aktuális kormányt, nem fizetek, vagy egyéb szempontok mentén, de igazából szerintem az vagy nem az van, hogy ők nyomorognának, vagy nyomorognak, és akkor azért nem fizetnek adót, hanem úgy van vele, hogy nem fizet, és akkor több jut, de amúgy se jut kevés. Igen. Szerintem ez itt elválik, mert van, aki mondjuk nem tudom, csinálna 20% profitot, de így csinál 40-et, meg van, aki csinálna 0-et, de mondjuk így csinál 20-at. És talán őket kevésbé tudom utálni, aki mondjuk csinál 0-et, és mondjuk így csinál 20-at. Igen, de akkor se erre kéne építeni a vállalkozást, csak nyilván ez már kicsit lustaság is, hogy jó, akkor inkább adót kerülök, mint hogy csináljuk egy normális vállalkozást. Igen, meg ott akkor lehet, hogy vannak egyéb típusú dolgok, amik nem jók, mert azért nem jó úgy versenyelőnybe kerülni, vagy fennmaradni, hogy egyedül ez a versenyelőnyöt, hogy mondjuk te nem fizetsz adót. De egyébként úgy tudom, hogy ezek a szlovák cégek is nagy részt erre épülnek. Hát ez tipikusan persze. Hogy mondjuk... Ez abszolút egy ilyen adóelkerülés. Vannak ilyen pendrive-ok, meg azt hiszem most pont olvastam, hogy a napszemüvegeknél is így van, hogy Szlovákiában kevesebb az adó, és akkor van olyan cég, ahonnan tök olcsón meg tudsz Magyarországról rendelni, vagy hát Szlovákiából, de Magyarországra. Igen. Napszemüveget egyszerűen azért, meg órákat. Tehát ilyen iparágok vannak. Ez nagyon sok mindenre így van. Tehát például mondjuk, aki iPhone-t vesz, majd fogunk beszélni szerintem Apple termékekről is egyszer. Nagyon sokan, amikor pont mennek Amerikába, akkor veszik meg, mert ugye nincs rajta az áfa gyakorlatilag, ami ugye itthon. És akkor így, hogyha felülről számolod, akkor 20%-kal, 21%-kal olcsóbb. Igen. Meg a telefonoknál is ez, jó, hogy mondod, ott is gyakori ez, hogy beütöd a Google-be, meg megnézed, nem tudom, az árukeresőn, és akkor az első 20 találat az ilyen kis telefonos GSM-es boltocska, és irreálisan olcsóbb. Pontosan. Tehát sokkal olcsóbb, és én is nemrég telefon néztem. Magon, vagy nem tudom. És utána pont a feleségemnek egyébként iPhone-t vettünk nemrég, és akkor ott is megnéztem, mert az iPhone-nál ráadásul tudod, az van, hogy így megveszed, és ugyanaz a globál garancia vonatkozik rá, tehát hogy tök mindegy igazából honnan veszed, és ez tényleg ilyen mindenki eldönti, hogy akkor hogy választ végül. Igen. De valójában egy ilyen kisboltból megvéve semmi károd nincs, vagy minimális, mert olyan lehet, hogy megszűnik a bolt, de mondom, a garancia se feltétlenül oda vonatkozik, hanem a Apple világgarancia van igazából. Ja. Úgyhogy ez tényleg valamilyen szinten, de több olyan videó van, például rákerestem erre a témára, mert meg akartam érteni, hogy miért ennyivel olcsóbb, mondjuk egy iPhone egy ilyen kisebb, és több olyan
youtuber, meg ilyen influencer van, aki így ebbe beleállt a témába, Erről és mondta, beszél. hogy ne vedd meg ilyen helyeken, ne támogass ilyen helyeken, meg például van egy TikTokon egy ilyen órás szakértő csávó. Igen, Ő is igen. csinált egy ilyen videót, hogy miért ne vásárold ilyen helyekről, inkább vedd meg kicsit drágábban, de az magyar, tiszta cég. Szóval ez tök jó azért, hogy ebben sokan Van erre egy ilyen beleállnak. kezdeményezés, vagy hogy mondjam. És Igen. nem mindig áll érdekükbe olyanok is, mert most nyilván akinek érdekében áll más helyzet. Persze. Meg szerintem egy fontos dolog, hogy szerintem ez is egy mindset úgy alapból, ez a saját vállalkozásod kapcsán, hogy aki alapból simlizésre van berendezkedve, de ez szerintem csak összefoglalója annak, amit eddig beszéltünk. Mindig keresni fogja a kiskapukat, erre építi a cégét, ilyen alvállalkozók vannak, ilyen munkatársak vannak, és ez így abszolút skálázhatatlan. Tehát mondjuk korábban egy 5 katás vállalkozásból álló cég nem skálázható 25 katás vállalkozásra nagy eséllyel. Tehát, hogy így idő után nem lehet tovább menni. Költői kérdés, de hogy alapvetően gond-e az, hogy valaki keresi a kiskapukat? Hát attól függ mibe. Mert szerintem a vállalkozói ilyen jó értelembe vett ravasság, meg folyamatosan keresni azt, hogy mibe tudok újítani, mibe lehetek más, az oké. De azt nem ide sorolnám egyébként. Igen. Tehát ez inkább ilyen fejlesztés, vagy inkább ilyen, tehát ez ilyen fejlődési mindset szerintem, amit te mondasz. Nyilván nehéz ez a téma, mert szerintem bárki bármikor tudna, akár nekünk is, vagy egymásnak mindenféle olyan erkölcsi dilemmát bedobni, amivel már nem olyan egyszerű a kérdés. Igen. Tehát most így nehéz azért így ítélkezni mások felett, de... Nehéz egy exakt választ erre adni, persze. Másik vetülete ennek nyilván, de mégis szerintem fontos szempont, Magyarországon élünk, magyarul vesszük fel ezt a podcastet, ezt az adást, hogy mennyire támogatja a magyar adózási rendszer azt, hogy tisztán vállalkozz. Voltak nekem ezzel kapcsolatban kiborulásaim, meg pozitív élményeim is, nem mondom mindkettőt. Kezdjük mondjuk a pozitívval, mert az lesz rövidebb. Nekem például az tökre nagy segítség volt az elején, hogy amikor így elkezdtem vállalkozni, akkor tudtam pályázni ilyen vállalkozás indítási ilyen támogatottságra. Tehát nem volt nagy pénz, de abban segített, hogy igazából nagyon laza feltételekkel, tehát nem volt az, hogy akkor mint a cápák között betudod, hogy bemész, és akkor sztimulát gondoltad, hanem aki kicsit nem volt annyira kutyaütő, ott is be kellett adni egy ilyen üzleti tervet, meg mit tudom én, de az volt a lényeg, hogy ha átmentél egy ilyen minimális rostán, akkor kaptál támogatást. Azt hiszem az volt, hogy ilyen 6 hónapon keresztül ilyen minimálbérnek megfelelő összeget adtak. Akkor az gyakorlatilag segített így elindulni. És segített elindulni, és azt hiszem, hogy nem is kellett katát fizetni, vagy ebbe akkor benne volt az is. Aha. Tehát, hogy így arra tök jó volt, hogy legyen egy ilyen kis minimális kis pénz, ameddig azért 6 hónap szerintem kell minden vállalkozásnak, hogy így egyáltalán profitot elkezdjen termelni, vagy hát, így talpra álljon. Komolyabb összeget, igen, tehát hogy megint egy megélhetés legyen belőle. És ezt nekem tetszett, hogy ilyen volt a feltétel, hogy se nem a beszámoltatás része, se nem az előfeltétel része az nem volt ilyen rigid, tehát viszonylag szerintem sok ember meg tudja ezt pályázni, és akkor ki tudják próbálni, mert szerintem a vállalkozás az elején erről szól, hogy kipróbálod magad. Hogy lehetőséget kell adni az embereknek, mert különben nem fog senki vállalkozni. És szerintem ez például tök jó, hogy volt ilyen. Abszolút. Kb. Ez az első és utolsó ilyen támogatás, amit így részesültem, de ez tök jó volt. Amúgy szerintem nem kedvező az adórendszer, főleg ez a katás dolog. Engem például én ezt mai napig ilyen igazságtalannak mondom. Most arra gondolok, amikor ugye megszüntették a katát azoknak, akik cégeknek számláztak. Így van. Én ebbe például beleestem, és én ugyebár ez az volt az indoklás, és ezért nem tartom fel dolognak, hogy mennyi cég csalt ezzel. Biztos így van, mert tudom, hogy így van, de én például egy céggel se csaltam soha. Igen. És nekem iszonyatosan nagyon megnőttek az adóterhek. Ki tudom gazdálkodni, nem szerettem, amikor úgy változtatnak valamit egy olyan indokkal, ami rám nem igaz. Tehát én nem estem bele abba a kategóriába, szerintem lehetett volna például ezt korrektül kezelni, hogy aki valaki adót csal, akkor büntessék meg, vagy akkor rájuk vonatkoztassák. Azért nem hiszem, hogy minden egyéni vállalkozó, aki cégeknek számláz, az mind egyébként egy be nem jelentett alkalmazott. Tehát mondom, én sem ilyen voltam, meg szerintem sokak nem. Sokan nem, de egyébként nyilván
ezzel kiszűrték azt is, hát ez volt valószínűleg az egyszerűbb megoldás, úgymond nekik, hát mint leellenőrizni. Igen. Ez a gyerekkel, tudod, leengedik a vizet, és akkor a baba is leengedődik. Tudod, van ez a mondás, hogy kárdal együtt. Kárdízzel együtt. Tehát ez az a kategória, hogy akkor így megoldották a problémát, közben meg így letaroltak pár pár nyilván ez mindkettőnket érint egyébként, mert én is hasonló cipőben vagyok, és most ugye cégeknek dolgozok így ezzel a marketing területtel. Érdekes döntés volt ez a kata megszüntetés. Emiatt valamennyire értettem. Én a módját nem tudtam befogadni, de neked is ezzel van bajod. Tehát, hogy mondják azt, hogy több adó kell, így van. Csak ne rakják mögé ezt az erkölcsi oldalát, ami rám meg nem igaz. Meg hát vagy legyen akkor 100 000 forint a kata, és akkor mindenki tarthassa meg, vagy nem tudom, legyen valami optimum pont. De az, hogy valaki katázhat, valaki meg nem, és azért, mert ő egy körmös, ő katázhat, én meg marketinggel foglalkozok, és nem, igazából nem tudom így nagyon megérteni, de mindegy, hát ez van, igazából ez elfogadtuk. Szerintem egyébként visszatérve így az eredeti kérdésedre, hogy szerintem irányosan sok az adó, így egyéni vállalkozóként. Nekem van egy cégem, meg van egy egyéni vállalkozásom, de a cégem még elég friss, tehát ott még nem látom át, nem állítom, hogy teljes komplexitásra átlátom, így hogy most ez mennyire fair, nem fair, ahol lehet, hogy te jobban tudsz mesélni. Igen. Én az egyéni vállalkozásnál azt tudom mondani, hogy kockázat, ilyen, nem is tudom mi a jó szó erre, tehát ilyen kockázat-haszon elv mentén szerintem a kata az teljesen jó. Igen. Tehát amennyivel több kockázatot, kitettséget, felelősséget válasz azzal, hogy mondjuk nem alkalmazott vagy, mert szerintem egy katás vállalkozót egy alkalmazott mellé lehet rakni. Igen. Tehát, hogy milyen lehetőségeid vannak, elmész egy céghez, vagy megcsinálod mondjuk freelancerként. Szerintem az 50 000 forint az reális, mondom, ahhoz képest, hogy mennyivel több kockázatot válasz. Meg hát, hogy általányadód már nagyon sok. Hogy általányadózol igazából, és mondjuk oké, egy millió limit, hogyha nem akarsz áfás lenni, tegyük fel, hogy mondjuk akkor ezt akarod így kimaxolni. 1 millió bevétel, most számoljunk 20%-kal, meg kb. Annyi, plusz-minusz 1-2% attól függ, hogy mennyi bevételed van. Igen. És legyen az a 20%, 800. De hogy az nincs bele kalkulálva ebbe, hogy alkalmazottként akkor ez így kb. Mondjuk a szuperbruttó 1 millióból hazaviszel 6-700-at. Valahol ilyesmi, nettóban, 600 eleje. Igen, nincs olyan messze attól, hogy egyébként alkalmazottként is meg tudod azt keresni. Igen, és ami durva, az, hogy vannak költségeid ezen felül, ami a vállalkozás miatt van. És alkalmazottként ez nincsen. Igen, tehát az adó az oké, hogy 20, de hogy csak. Így van. Tehát nekem például el tudom mondani, hogy én elég precízen vezetem így a költségeket. Nekem például tavaly 33%-ra jött ki így az összköltség, a bevétel arányosan. Aha. Tehát ez lehet tipikus, vagy akkor legyen mondjuk 25, igen. 28. De valószínűleg a 10%-a a bevételeidnek egyébként el fog menni költségre. Tehát, hogy én is most elkezdtem nem ugye arra... számoljunk, hanem mondjuk 28-al, 30-al. Elkezdtem én is arra a CRM rendszerre előfizetni, amit segítettél bevezetni például, akkor nyilván számlázó szoftver, nekem mondjuk a szolgáltatásomhoz kell képszerkesztő szoftver, annak is van egy $15 díja, könyvelő. Szerintem általányadósként már kevés az, aki magának könyvel. Nem, persze. Ez drága, összejön az a 10%. És akkor már ott vagy, hogy gyakorlatilag úgy tudsz keresni, mint alkalmazottként cserébe, jóval nagyobb kockázattal. Nyilván ez arra van, hogy tehát továbbra is ez az alanyadómentes keret, vagy ez az általányadó, ez arra van, hogy elindulj, gondolom, tehát hogy utána, hogyha skálázolsz tovább, akkor tök jó, csak mondjuk mi van azzal, aki nem akar mondjuk egyéni vállalkozó szintről tovább skálázódni. Hát egyrészt igen, hogy kérdés, hogy kinek mi a cél. Igen. Még másrészt ez a skálázolsz tovább, és akkor jó, azért ezt én most pont látom, majd lehet lesz, nem is erről beszélgetünk, hogy nekem is most kb. Az a helyzetem, hogy most itt jól keresek kb., bár szerintem irányosan sok adót fizetek, de hogyha tovább akarok lépni, akkor lehet, hogy be kell vállalnom mondjuk, hogy 2 évig szarabbul keresek, mint most. Tehát, hogy ez a skálázott, és akkor tök jó. Igen, tehát sok egyébként cégvezető van ebbe a dilemmába, hogy... Én ugyanezen keresztül mentem, amikor elkezdtem ügynökséget építeni, ilyen 2019-20 körül, hogy 2020-ban persze. Hogy elkezdtem, hogy akkor felvettem egy embert, utána felvettem még egyet, és
több munkát vállaltunk, nőtt a bevétel folyamatosan, stb. És elkezdtem rosszabbul keresni, mint egyéni vállalkozóként. És van ez az üvegplafon, amit most én éves 100 millió körül jelölök ki, nyilván szolgáltatóként, ez webshopként jóval magasabb, amikortól újra megéri, hogy felvettél embereket, és hogy tulajdonképpen így csinálod ezt az egészet. Ráadásul, amit még nem is számolunk bele, hogy mi most ilyen B2B szemüvegből nézzük ezt az egészet, tehát hogy vállalkozóknak számlázunk, és az áfa csak átmegy a cégünkön. De mi van akkor, hogyha B2C? Nekem a másik cégem, a felnőtt képző, az egy B2C cég. És ott alapból úgy indulunk a legtöbb képzésnél, hogy kifizet nekünk valaki 100 000 forintot, és akkor, hogyha felülről számoljuk, mondjuk 21%, mondjuk 21 000 forint lejön, tehát nálunk csak 79 000 forint csapódik le, a többi csak átmegy a cégen. Igen. Ezt jó, hogy mondod, mert nekem is igazából ez volt, hogy én úgy tudtam ezt a katás, kedvezőtlen hatást kivédeni, hogy fölfelé növeltem a bevételemet, mert tudtam emelni az árba, színvonalba, stb. Pontosan. És nekem nem volt gond, hogy áfás lettem. Így van. De akinek ez probléma, ott ezt megszívja ennél a 12 milliónál. Nem éri meg tovább menni. Mondjuk tipikusan egy ilyen műkörmös, tehát aki végfelhasználóknak értékesít, hogy ez ilyen csapda, és nem biztos, hogy egy műkörmös, hanem tipikusan az, mondjuk akkor ő marad katás, tehát ez nem jó példa, de biztos van olyan, ahol számít az áfa, és mondjuk bekerült az általányadóba, hogy ő nem akar céget építeni erre, vagy nem akar 100 alkalmazottat, egyéni vállalkozóként akar. Nem. Szerintem jó lenne, hogy ez az adórendszer kicsit úgy működne, hogy van egy cél, és akkor abba az irányba visszük, ami a vállalkozókat is segíti. Én azért ezt kimerném mondani, hogy Magyarországon ez nem annyira látok erre kezdeményezést, szerintem és akkor ez lehet jó vagy rossz, meg biztos van ennek is előnye, meg hátrány, de szerintem inkább Magyarországon az ilyen politika, hogy inkább az alkalmazott, tehát minél több ember legyen alkalmazott, és minél kevesebb vállalkozó, vagy ha vállalkozó, akkor meg egy nagy vállalkozó, ha tudsz. Így van. És nyilván nekik az a jó, mert akkor fizet sok adót. Igen, meg tehát, akkor munkahelyeket teremtesz, hogy van érték, de szerintem, de mondom, lehet, hogy ezzel lehet vitatkozni, sőt, aki tud, az nyugodtan. Ja, a komment szekcióban lehet vitatkozni. Igen, nyugodtan, de hogy például tehát ez nem érdek itt most jelenleg, hogy például sok egyéni vállalkozó az biztos, legyen, mert az egyértelmű. Igen, mert nem fizetnek annyira sok adót. Nem annyira kontrolláltok úgymond, hogy nincsenek egy cégnél, és akkor úgy azért nyilván kontrollálhatóbb az ember. Tehát ez például nem igény most jelenleg. Nem, abszolút és nem. akkor ebből az is következik, hogy megszívtuk. Hát figyelj, tehát ez a 27% áfa, ez nemzetközi szinten nagyon magasnak számít, az biztos. Ez nyilván a B2C cégeket érinti alapvetően. Tehát ő neki hiába adod 5000 forintért a cuccodat, és Temu meg azért tudja, tegyük fel 4000 forintért adni, mert más az adózás, és ha még csak 4000-ért tudná adni, de jóval olcsóbban adja. Azért is, de ja. Nyilván más stratégiai oka is vannak ennek, most ezt nem nyitnám ki ezt az ajtót, mert nagyon sokat tudnánk erről is beszélni. És ami még egy másik szempont, hogy viszonylag magas adókkal lehet, hogy csak jövedelmet kivenni a saját cégedből, tehát mondjuk ha van egy Kft-d, ezt is tudom, mert ebben is volt már részem. És sokan ezért keresik ugye a kiskapukat. Még az osztalék, az még azt mondom, hogy szó, az kb. Hogyha nagyon-nagyon ügyes vagy, és jó vállalkozási formád van, akkor majdnem úgy ki tud jönni, mint az általányadó, ami azt mondom, hogy ha sokat keresel, akkor annyira nem rossz egyébként. Ja, 30-valahány%. Kevesebb. Inkább ilyen 20. De hogy alapvetően ez nincs annyira támogatva. Mondom, annyira sok tapasztalatom nincs egy a Kft-k adózásába, de nekem például pont egy olyan adózást választottunk, így a könyvelővel, ahol az van, hogy addig nem kell, most ezt ne úgy nézze senki, mint egy ilyen könyvelési tanácsadás, mert kivás vagy? Ahhoz se értek, azt hiszem, hogy igen. Igen, az lesz az. Hogy nem kell addig adót fizetnem, ameddig nem akarok kivenni pénzt a cégből. És ez például egy tök jó kezdeményezés, ilyenből kéne több. Igen. Hogy ösztönözzék a cégeket, meg adjanak nekik teret, hogy tudjanak normálisan növekedni, mert egy Kft. Se úgy lesz, hogy egyszer csak 100 milliós, vagy milliárdos, hanem hát ha csak nem volt egy nagy tőkeinjekció nyilván az elején, de igen. Tehát ez például egy jó kezdeményezés, ebből kéne szerintem több. Igen. Én is ezt gondolom egyébként, hogy egyrészt szerintem két típus van, akit érdemes támogatni, aki mondjuk vállalkozást indít, és ők részben támogatva vannak a Kata által, de csak részben, mert aki mondjuk vállalkozóknak
szolgálna, a vállalkozóknak szolgáltatna, ők nincsenek. Hát az általány adónál is van egy ilyen 0%-os rész az SZIA tekintetében, ha jól tudom. Igen. Tehát van minimálisan, de az valami 2,5 millió évente. Tehát, hát igen, azzal azért nem mész nem messzire, nehéz hogyha megélhetési szinten akarod csinálni. Nem de az mondjuk az első pár hónapban egy kis segítség, tehát most kb. Ennyi maradt. Hát igen. Viszont például az adminisztrációs része katasztrófa, mert hogy arra gondolok, hogy megalapítasz egy céget, és akkor szerintem a kata ilyen szempontból is nagyon jó volt. Igen, hogy... azt kb. Megnyomtál egy gombot, és kész voltál. Igen. Itt meg azért nem annyira egyszerű. Igen. Szóval talán ez, illetve szerintem még a növekedésben lévő cégeket érdemes alapvetően így nagyon támogatni, és ez a Kiva például egy tök jó dolog olyan szempontból, hogy ha nem akarsz pénzt kivenni, osztalékként, stb., akkor nem kell adóznod gyakorlatilag, tehát ez ilyen szempontból szerintem jó. De viszont, hogyha visszakanyarodunk most kicsit az adózási rendszerről, arra, hogy hogyan érdemes csinálni, és igazából ez már egy ilyen záró gondolat lenne szerintem, hogy szerinted hogyan érdemes csinálni akkor ezek mellett, a feltételek mellett a vállalkozást? Hát én csak saját véleményemet tudom itt ebbe összefoglalni. Nekem mondom, ez a meglátásom, hogy én a saját szempontjaimnak szeretek megfelelni, és nekem valamiért ez az adózás része bekattant, és itt nagyon konzekvensen odafigyelek mindenre, nem szeretek csalni ebbe a területen, valamivel megengedő vagyok magammal szembe. Például tipikusan ezek a jogi dolgok, ott annyira azért nem viszem túlzásba, biztos, hogy egy jogásznak lehet, hogy felállna a haja ijegységével, meglátná. Mindenki döntse el maga, szerintem vagy erkölcsileg, vagy esetleg azokból a szempontokból, amit mondtunk, hogy növekedés, nagyobb átláthatóság, érdemes azért ebbe az irányba lépni. Szerintem semmi se lehetetlen, minden csak valamilyen szempontból döntés kérdése. Így van. És mindig van, tehát hogy szerintem azért kevés olyan embert ismerek, nem tudom te, hogy vagy vele, akinek fegyvert fognak a fejéhez, hogy legyél ebbe az üzleti modellbe, legyél vállalkozó, vagy nem tudom, tehát hogy mindig van döntés, hogy akkor ne menj olyan iparágba, ha mondjuk mindenki szlovák cég. Mert akkor nyilván nem tudsz megcsinálni, meg lehetsz te az erkölcstől, de senki nem fog tőled vásárolni. Senkit nem fog érdekelni. Viszont azt már senki nem köti ki, hogy neked abba az iparágba kell lenned, hogyha ilyen. Tehát, hogy a választás mindig van, de bárki el tudja ez alapján dönteni, hogy neki ez belefér, nem fér bele, és akkor... Ez szerintem egy jó zárszó egyébként, mert körülbelül megerősíteni tudom csak, tehát nem nagyon tudok hozzátenni, meg jól összefoglaltad szerintem a lényeget. A te döntésed, hogy mit csinálsz alapvetően, és ez a legfontosabb, és tényleg nem kell vállalkozónak lenni, ha nem szeretnél, vagy nem kell abban az iparágban vállalkozni. Tehát annyi lehetőség is kell ilyen áldozatnak se lenni, tehát akkor meg be kell vállalni, igen, én ilyen vagyok. Ez kicsit ilyen áldozat szerep, persze. Szerintem nagyjából erre az adásra ennyi lenne. Az lenne a kérdésem, így lassan az epizód felé közeledve, hogy mondanál még valamit zárszónak, amit elvihetnek magukkal az adás kapcsán hallgatók vagy a nézők. Én most elmondtam mindent, amit szerettem volna. Oké. Köszönjük, hogy néztél vagy hallgattál minket. El tudod mondani itt a komment szekcióban, hogyha tetszett az adás, és iratkozz fel ott, ahol követted. Szólj hozzá, mert kíváncsiak vagyunk a véleményedre. Köszi szépen. Ciao, sziasztok! Köszi, sziasztok!